Karos Gergely vagyok, a Tordasi Élményfalunak az egyik vezetője. Ez egy korhűen megépített western falu. Úgy kell elképzeljétek, hogy minden egyes terem, helyszín be van korhűen rendezve, teljesen autentikus kellékekkel, dolgokkal. Igazából minden egyes helyszín úgy van kialakítva, hogy egy-egy adott programot is tudunk benne tartani, úgyhogy igazából erre épül a mi koncepciónk. Ami a mi fő profilunk, az a céges rendezvényekkel való, amikkel foglalkozunk, a családok, az egyéni látogatók, ugye vannak nyílt napjaink, esküvőztetünk is amúgy így mellékesen, illetve ugye gyerekcsoportok, osztálykirándulások. Használtunk természetesen már VR, tehát volt már róla egy elképzelésünk, hogy ez ugye mégis mit akar. Ilyen profit, mint a tiétek, azt nem. Viszont ez az új koncepció, ez az új innovatív dolog, amit most hoztatok, ez azt gondolom, hogy megelőzi a korát, és biztos vagyok benne, hogy ez előbb-utóbb piacvezető tud lenni. Ami emellett a rendszer mellett döntött, és ami miatt ezt választottuk, az az egyszerűség és a gyorsasága volt, ami azt jelenti tényleg, hogy egy óra alatt is bárki ezt meg tudja tanulni úgy, hogy azt már utána a vendégeknek úgy tudja prezentálni és oktatni, ami hatalmas előny számunkra. Például, hogyha vannak nyílt napjaink, előfordul az, hogy olyan embert kell esetleg oda raknunk, aki még úgymond nem találkozott ilyennel, na most ugye azt reggel be kell tanítani. És ez a rendszerre tökéletes. Mind játékélményben, mind ebben a virtuális világban olyanok a tapasztalatok, hogy ez a hűha kategória, ami azt jelenti tényleg, hogy nem találkoztak még ennyire modern technológiával, úgymond. Abszolút egy nagy élmény a látogatóknak, és mindenki könnyen bele tudja magát élni ebbe a játékba. Az operátoroknak ez egy sokkal könnyebb rendszer, mint az előzőik voltak. Maga a szemüvegeknek az egész gyorsasága, amit értek itt az alatt, hogy könnyen cserélhetőek az adott személyeken, könnyen elindítható a program, nagyon higiénikus, mert ugyanis tisztíthatók ezek a kis párnák, amik rajta vannak ezen a szemüvegen. Tehát ezek mind-mind olyan extra dolgok, azt gondolom, hogy olyan játékélményt tudnak ezek nyújtani ezáltal, hogy megsüvegelendő. Bevezettetek minket ugye ebbe a világba, hogy ez egy picivel másabb rendszer, de könnyen kezelhető és egyszerű. Relatíve, amit mondtam, egy fél óra alatt már azokat embereink rutinosan el tudták sajátítani azokat a kis apró dolgokat is, amik ahhoz kellenek, hogy ez a rendszer tökéletesen működjön. Azt gondolom, hogy ez egy elég gyorsan működött. Nekünk ez nagyon bevált, tehát ez most már tapasztalatokkal is el tudom támasztani. Tényleg mindaz, amit maga az a rendszer képvisel, a gyorsaságával, a innovatív újdonságaival, meg azzal, hogy a vendégeknek egész pontosan egy olyan nagy játékélményt tud nyújtani, amit Magyarországon azért elég kevés helyen találnak meg. Waldinger Bálint vagyok, és én vagyok itt az egyik parkvezető, és minden mellett az én dolgom is az Integer Games rendszernek a működtetése is. Nap elején beindítom az egész rendszert, és utána igazából várjuk a vendégeket, és hogyha jön a vendég, elmondom először is a fontos tudnivalókat fél percen belül, mindig meg is szokták érteni elsőre, feladom rájuk a szemüveget, rájuk igazítom, elindítom a játékot egy gombnyomással, és miután letelt a játék, akkor leveszem róluk a szemüveget is, és igazából nap végén fél perc alatt kikapcsolom az egészet. Egyáltalán nem bonyolult igazából. A szakértők kb. Egy órán keresztül voltak itt, beállították a géppel együtt, összekapcsolták a szervert, és igazából egyszer megmutatták nekünk 10-15 perc alatt, és meg is jegyeztük az egészet. Azóta hibátlanul működik, tudjuk működtetni, sose volt semmi baj vele. Nagyon élvezik, majdnem mondhatni, hogy a kedvenc programjuk itt a Western faluba. Teljes mértékben tudják élvezni, ha úgy van, akkor még repetázni is szoktak. Az előző csapat, amint végzett a játékkal, leveszem róluk a szemüveget is, és igazából amint helyet cseréltek, adom is fel a következő játékosra a szemüveget, és mehet is a játék. Majdnem, hogy csak könnyebb, mint egy biciklizés. Minden napokban bármikor előveszi az ember, jó szórakozás, jó móka, és egyáltalán nincs benne nehézség. Főleg, hogyha gyerekek vannak, akkor utána egyből megy a zsibajkodás, hogy ki mennyi szerzett, ki hány pontot szerzett, mert nagyon élvezik, és így előjön belőlük a versenyszellem, és igazából első alkalommal is már le vannak idealva tőle. Saját magában a szemüveg az nem sokat bírna, de kaptunk hozzá kiegészítőket, pótakkumulátorokat, amit egy mozdulattal át tudunk helyezni, és hogyha mondjuk a szemüveg magában másfél órát bírna, akkor így akár egész nap is tudjuk használatba tartani. Az egész rögzítési pánt is megváltozott, hiszen egy mozdulattal tudjuk ráhelyezni kicsi fejre, nagy fejre is, meg jól szellőzik is, ez higiénikus, nem párásodik be a szemüveg, és könnyebben tisztítható is. Használtunk többfélét. A legelső rendszer az hát nagyon bonyolult volt, ott ilyen kamerákkal, meg érzékelő kis gömbök voltak a fegyvereken és szemüvegen is, és órákon keresztül kellett kalibrálni, körülbelül két hetente, az nagyon húzós volt. Az ezelőtti rendszer is azért bonyolultabb volt, de az már kicsit azért kezdett feljönni, de az is azért bonyolultabb volt. Úgy meg kellett rajzolni a pályát, mielőtt használtuk minden alkalommal, meg az nem volt ilyen
könnyű, egyszerű, szellőztetett szemüveg. Most 4 játékosra van maximum kalibrálva, de akár 15-20 játékosra is lehet itt játszani. Ajánlanád ezt a rendszert másoknak? Abszolút. Igazából ezt mind azoknak a cégeknek, akik ilyesmiben gondolkoznak, hogy egy kicsit földobják a saját palettájukat, másrészt azoknak a úgymond egyéni látogatóknak, családoknak, akik szeretnek valami kis újdonságot kipróbálni.